Mai adásunk tartalmából vívás, női kézilabda, rózsavölgyi emlékfutás, labdarúgás, Gerecse 50 beharangozó és Kanyu Antal emléktornára a beharangozó. If the clock runs down, the Hungarian is the champion. Peripos fails from you, and the Hungarian takes it 15-14. Patrick Estergalios of Hungary is our 2014 Cadet Men's Epee World Champion. Nagyon nehéz volt az eleje is, a vége is. Az elején nehezen indult, egy orosszal kezdtem a táblavívást, elment 3 tussal. Nehéz volt visszahozni, taktikát váltottam, és ezáltal így végig tudtam menni a versenyen. Amikor az ember elindul egy ilyen világbajnokságra, akkor nyilván vannak valami tervek vagy célok. Mi volt az? Először is a célom, amikor így a Csabival, mesteremmel beszélgettem a célokról, álmokról, először csak a világbajnokságon a 8-ba jutás volt a cél. De amikor bejutottam 8-ba, akkor azt mondtam, ha már egyszer itt vagyok, tudja hányszor leszek még itt, akkor tegyük meg azt, amit lehet, és sikerüljön úgy, ahogy kell lennie, és sikerült is. Milyen volt a mezőny? Nehéz volt a mezőny, hiszen a 97-es korosztály az ebben az évben nagyon kemény volt, nagyon komoly volt, és az az igazság, hogy minden nemzetből a legjobbak voltak itt, tehát minden nemzetből a legjobb 3 vívó volt itt, és ők vettek részt a versenyen, és ez azt jelentette, hogy akik ide kijutottak, ők mindegyiknek ugyanolyan esélye volt a győzelemre a végén. Nem lehetett megjósolni, az az igazság, hogy akik megnyerték az EB-t Jeruzsálemben, ugye tőlük vártuk a győzelmet most is a végén. Meglepetés voltam a végén, de azt kell, hogy mondjam, hogy azért sokan várták titokban. Ez az első igazán komoly eredmény világversenyről, tehát nem is komoly, az talán a legkomolyabb, amit utánpótlásban el lehet érni. Mennyit kellett foglalkozni ezzel a gyerekkel hozzá? Hát most lesz szeptemberben 7 éve, hogy bejött a vívóterembe. Tehát 2007, 10 éves kora óta én foglalkozom vele. Lehetett látni már, hogy ő világbajnok? Nem. Mert ő volt talán a mozgásilag, technikailag ő volt az egyik legjobb vívó itt a társaságban. Valami hiányzott, valami plusz hiányzott belőle ahhoz, hogy versenyeljen. Tehát ő 4-szeres magyar bajnoki ezüstérmes, és életében nem nyert még versenyt. Tehát életében egyetlen egy verseny nyert, egy kis budapesti körzeti versenyt, de se olimpicit, se magyar bajnokságot, semmit nem tudott nyerni, se kadett válogatott, semmit. Ez volt az élete első igazán nagy versenye, ami részt vett, és ott rögtön győzni is tudott. Ez egy óriási eredmény nekünk. Azt gondolom, hogy a vívóklubunk utolsó 5-6 évének ez a legnagyobb sikere. Hát világbajnok azért nem minden klubban van, hát most nekünk ez is megadatott, úgyhogy nagyon boldogok vagyunk. Minden ilyen sportsiker az utódnevelésben, az utánpótlásban óriási erőket fog gerjeszteni, és reméljük, hogy a mostani 60-70 gyereken túl a jövőben sokkal többel tudunk foglalkozni, és minél nagyobb lesz a merítésünk, annál több világbajnokunk lesz a jövőben, reméljük. Miért pont vívónak adták ezt a gyereket? Nem mi adtuk, ez az ő döntése volt, először focizni járt, aztán elkezdett úszni. Általános iskolába majdnem végig kitűnő tanuló volt, felvételt nyert a református gimnáziumba ide Tatára, most 10. osztályos. 2-4-ese, illetve nem 2-3-asa volt a többi 4-es-5-ös. Hát nagyon nehéz összeilleszteni, minden nap edzés, este 8-9 mire hazaér, és hát nem beszélve ugye a tanulmányi dolgok, amik este 10-11 éjfél mire lefekszik és kezdi újra a napot, és hétvége ugye majdnem minden héten elfoglaltság a versenyek, tehát nagyon nehéz. Két napos volt az a egyéni verseny. Az első napon mindegyikünk 5 győzelemmel feljutott a táblára, így a 4., 5. és 6. helyet szereztük meg. Ezzel ugye elsőként lettünk kvalifikálva a csapatversenyen. Először Egyiptommal vívtunk, hát ott nekem elég necces volt, tehát nagyon-nagyon nem ment. Volt egy kis holdpont, de szerencsére sikerült áthidalnom rajta, segítettek a többiek is, és utána az ukránokkal vívtunk 4-ért. Az szoros volt, de sikerült.
A döntőbe jutásért Amerika jött, tudtuk, hogy ez nehéz lett, mert nem vívtuk velük, szokatlan a vívás mondjuk, és hát eléggé ki is kaptunk tőlünk. Itt összeestünk, és a bronz meccs is azért egy pici múlott. Nagyon, nagyon, nagyon boldogok vagyunk, mindannyian nagyon örülünk a mostani eredményeknek. Hát büszkén mondhatom, hogy voltak már hasonló eredményekben része itt a Tatai Vívóklubnak, hiszen Patrik már a második világbajnokunk. Ő egyéniben nyert, Böjte Szabolcs nyert csapatban, tehát volt Európa bajnokunk, az Izsó Kati révén világbajnoki ezüstérmesünk, a Labor Cisza révén Európa bajnoki bronzérmesünk, tehát azért elég színes már ez az éremgyűjtemény, de ez a mostani ez nagyon nagy boldogság volt, hiszen a vívó válogatott a minden idők legeredményesebb szereplését produkálta először a jeruzsálemi Európa bajnokságon, majd most a Plovdivi világbajnokságon, és hát nagyon-nagyon jól szerepeltek a tatai versenyzők is, és a magyar válogatott is. Rangadót játszott női kézilabda csapatunk az NB2-ben, a vendég a Budakalász együttese volt. A budakalásziak vannak sötét és világos kékmezben, a mieinket pedig zöldben láthatjuk. Weber Kitty, Csiszár Klaudia, Lengyel Tóth Rita, Szőcs Fanni, Kulcsár Gyöngyi, Majer Lévia, Völgyi Ágnes voltak a kezdők. A kapusoknál jó a padon Antal Dominika, Sárközi Tamara, Zsoltér Daniella és Kőhalmi Zsófi mellett még Gajdan Óra ültek bevetésre, készen várták, hogy mikor kerül rájuk sor. Jósan estek a gólok, az első percek végén már 2-0-ra vezettünk, a második végén pedig már 3-ra. Egy kicsit meg is lepődtek a vendégek, de ezt mi egyáltalán nem bántuk. Hetesből Völgyi Ági növelte az előnyt, aztán rendezték soraikat a kékek, 3 kapufát is dobtak, de gólt nem sikerült lőniük. Mi azonban még találtunk, és így 5-2-re vezettünk a 8. percben. Aztán Csiszár gólja a 6. jelentette, eddig minden úgy alakult, ahogy szerették volna a lányok. 6-2-nél időt kért a vendégeknek az edzője. Aztán igencsak elléptünk, mert 12-5-re vezettünk a 22. percben, sőt Csiszár második góljával már 13-5-re. Ez egy előzetesen nem vált jó eredmény. Mindig kemény, szigorú védekezés volt, mellette remek támadás befejezések. 5 perccel a félidő vége előtt egy picikét följöttek, megközelítettek bennünket, 13-6-ra vendégek, de hát ezt azért figyeltük, nehogy annyira megközelítsenek, hogy baj legyen belőle. Lengyel Tóti ment egy kicsit pihenni, Kőhalmi Zsófi lépett pályára, rögtön góllal is nyitott, úgyhogy növelte az előnyünket. Egy nagyszerű Majer-Szőcs kombináció végén, Szőcs Fanni lövésével 14. találatukat jegyezhettük. Egy kis figyelmetlenség támadásban és védekezésben ki is használták a vendégek. 15-10-re jöttek föl az első 30 perc után. A második 30 percet változatlan összeállításban kezdték a mieink. Vejsz, Csiszár, Kulcsár, Kőhalmi, Szőcs, Majer és Völgyi voltak a pályán. Majer gólja nyitotta a gólok sorát, gyorsan jött a válasz, és sajnos Kurtyár Gyöngyi 2 perces büntetést is kapott. Aztán Csiszár kihagyott helyzete, kapufáról pattant ki a labda, kontrából 16-13-ra megközelítettek bennünket. Nagyon kellett figyelnünk ebben az időszakban, mert egyre fogyott az előnyünk. Aztán letelt Kulcsár kiállítása, be is jött egy ravasz ejtése után megint 4 volt közte. Kőhalmi passz, Kulcsár gól, úgy ahogy kell. Csiszár okos ejtése után örülhettünk ismét. Egy Majer-Völgyi páros játék góllal végződött. Szőcs Fanni 7-est harcolt ki, Majer Lévia pedig bevágta. Antal Dominika lépett pályára támadásban, a védekezésben Szőcs Fanni pedig támadásban maradt benne a pályán. Az eltelt 8 perc után elromlott az eredményjelző tábla, 21-15-nél Majer értékesítette a megítélt 7-est. Szerencsére sokat hibáztak a vendégek, Kulcsár azonban ismét lőtt egy gólt, és 5 lett közte, 23-18 nekünk. Völgyi ravasz ejtésével már 26-18, megint nagyon jól játszottunk ebben az időszakban. Kőhalmi Zsófi szinte láthatatlan helyzetből lőtt gólt, majd egy gyors lerohanás után Antal Dominika ragasztotta be a felsőbe a lasztit. 5 perccel a vége előtt 28-21 nekünk. Aztán Sárközi Tamara lépett pályára, ő irányított, Lengyel Tóth Rita visszaállt a valát lövő helyére, Kőhalmi Zsófi pedig jobb oldalon játszott, és góljával már a 29-et jegyezhették a jegyzőkönyvbe.
Kicsit megközelítettek a bennünket a vendégek, de egyáltalán nem volt probléma. Weber Kitty kiválóan fogta az utolsó percekben is a lövéseket. Végül is 32-25-re megnyertük a rangadót, ami igen nagy fegyvertény, mert az előző fordulókban az egymás elleni meccsen igencsak megvertek bennünket a vendégek. Össze kikaptunk idegenben, tehát nagyon bennünk volt az, hogy vissza kell vágnunk, mert igazából akkor nagyon nem ment az egész csapatnak, tehát már egész héten nagyon fájt a fogunk erre a csapatra. Tulajdonképpen rettenetes jól kezdtetek 6-2-vel. Igen, nagy szerencsénk volt, igazából megint úgy mentünk fel a pályára, hogy mindent megteszünk, futunk, mindenki nagyon várta ezt a meccset, és nagyon bízunk benne, hogy így tudunk kezdeni. A Csacsa egész héten azt hangsúlyozta, hogy tudatosan kell játszanunk, mindig be kell mondani egy figurát, nem szabad csak úgy egyezni, hanem csapatként kell, és sikerült végre megnyernünk ezt a meccset. Nagyon örülünk neki, második helyezett ugye a Kalász, most ez a 7 gól, ez most nagyon-nagyon-nagyon boldoggá tett minket. Én ugye még nem játszottam ellenük, nagyon féltünk, de nagyon jól jött ki. Nem tudok szóhoz jutni, mert tényleg nagyon jó meccset láttunk. Mi volt a lényeg a védekezésben? Mi volt a lényeg a te kapus teljesítménye, jó teljesítményeből? Hogyan állt össze? Mit látta a kapuból? Nagyon jól védték a rövidet, úgyhogy igazából csak a hosszúra kellett koncentrálni. Tényleg nagyon jól védekeztek, nem tudok mit mondani, mert csak a kötelezőket kellett fognom, az összes többit letakarták nekünk. Látszik, hogy megvan például a kapus eredménynek az eredmény, úgyhogy nagyon köszönöm Hajnynak is, mert tényleg nagyon sokat fejlődtem. Te mit látsz a kapuból, hogy mi az, ami még esetleg pluszba lehet változtatni a mai meccshez képest is? Ugye mélypontok, mert nagyon sokszor van, hogy egy rövidebb, minél gyorsabban el tudjunk esni rajta. Azt, hogy mindenki küzdön, mindenki akarjon, ezt szerintem ez a meccs megmutatta, ugye héttel nyertünk, amire senki nem vert. Szerintem a védekezés és a lövések, hogy minél többet ne hagyjuk ki az ittszereket. Ugye volt visszavágni valónk, mert Budakalászon nagyon nagy különbségű vereséget szenvedtünk, és hát ez nem igazán esett jól a lelkünknek, úgyhogy mindenkiben nagy becsvágy volt, hogy visszavágjunk, úgyhogy szerintem megmutattuk, hogy jó csapatunk van, és lehet bennünk bízni. Hát láttam örömkönnyeket a végén, eddig még nem voltak. Hát igen, nem tudom, úgy látszik, most már tényleg öregszem, mert lassan minden győzelem után sírok. Igen, mert azt gondolom, hogy ez volt az első igazán olyan meccsünk, ahol tényleg meg tudtunk mindent úgy valósítani, ahogy elterveztük, és nem maradt bennünk semmi. Én azt beszéltük a lányokkal a mérkőzés előtt, hogy úgy jöjjünk le mindenképpen a pályáról, hogy ne rajtunk múljon az eredmény, tehát hogy mi tegyünk meg mindent azért, hogy győzni tudjunk, és akkor bármi az eredmény, eredménytől függetlenül emeltfővel tudjuk elhagyni a pályát. És azt gondolom, hogy most bizonyítottunk nem csak magunknak, hanem mindenkinek. Felvettük a tavaly mérkőzést, ugye megnéztem videón, hogy tavaly hogyan sikerült tőlük 12 góllal kikapni. Így végül is személy szerint fel tudtunk készülni az ellenfél játékosaiból, és a héten azokat a dolgokat gyakoroltuk, kihegyezve az ellenfél veszélyesebb játékosaira, amivel úgy gondoltuk, hogy semlegesíteni tudjuk őket. Szerencsére úgy láttam, hogy ezt meg is valósították a lányok. Lendületesen jól játszottak, és végül is ez egy nagyon megbecsülendő győzelem volt mindenféleképpen, hisz ez a csapat csak eddig a Göttől kapott ki, most szenvedte a második vereségét. Adásunk további részében a Gerecse 50 beharangozóját, labdarúgó bajnoki mérkőzést és Kanyó Antal emléktornára szóló beharangozót láthatják. Óta minden évben megrendezik Rózsavölgyi István tiszteletére a róla elnevezett futóversenyt. A versenyen kisgyerekektől egészen az idősebb korosztályig várták a futók és futni szeretők jelentkezését a tatai edzőtáborban. Rózsavölgyi Pista bácsi emlékére rendezzük meg. Első alkalommal a 80. születésnapján 2009-ben volt egy verseny. Nyilván akkor még nem emlékverseny, hanem egy pályaavató volt. Ő az 50-es évek egyik legendás középtávfutója, és több világcsúcsot is futott itt Tatán az edzőtáborban, és úgy gondoltuk, hogy róla nevezzük el ezt a futópályát. És az volt a sajnos két évvel ezelőtti halál óta pedig emlékversenyként emlékezzünk rá. Hány gyerek jött most, és milyen korosztályok? A legkisebbektől egészen a gimnáziumi korosztályig, sőt, még felnőtteket is várunk, nem tudjuk, hogy jönnek-e. Délelőtt nagyon izgultunk, hogy az időjárás kegyes lesz-e, de úgy tűnik, hogy megkímél minket. Kicsit közhelyes talán, de miért jó futóversenyt rendezni, akár a gyerekeknek, akár a felnőtteknek?
Hát azt hiszem, aki itt körülnéz és látja ezt a tömeget és a lelkes gyerekeket, az rájön egyből, hogy miért. Nekik szükségük van egy kis megmérettetésre. Lehet, hogy nem is tudják, hogy ki volt a Pista bácsi, de hát ha egy-két közülük utána néz, és így emlékét megőrizzük. Honnan érkeztetek, és hányan jöttetek most erre a futóversenyre? Oroszlányból jöttünk, mesterségünk címe a triatlon. Milyen korosztály? A 2005-ös, tehát a 9 évesektől a 17 éves korosztályig a legjobb futókkal jöttünk el. Az mit jelent, hogy a legjobb futókkal? Milyen eredményeik vannak, és most mire vártok ezen a versenyen? Sportágunkban, a triatlonban, duatlonban ők azért az ország élvonalához tartoznak. Tudjuk, hogy a triatlonban és a duatlonban a futás főszereplő, és tulajdonképpen úgy értve a legjobb futókkal, hogy fölmérve azt, hogy itt a megyei atléták és a futók között van-e esélyünk. Így értettem, hogy a legjobb futókkal, az esélyesekkel, akik itt is érmet szerezhetnek. Hány dobogós helyezésre számítasz? 5 dobogós helyezésre számítok. Egy már megvan belőle. Hova valósi vagy, és hányadik lettél most? Első, és a Vasszai iskolába járok. Sokat szoktál futni? Igen. Járok edzésre is, meg tornaórán is futok. Jó versenyezni? Igen, jó. Miért jó? Gyorsabbak leszünk, amikor futóverseny lesz, és nem leszünk utolsók. Hányadik helyezést értél el, és milyen volt futni? Összesen a fiúkkal együtt harmadik, de a lányok közül második. És jó volt. Elfáradtál nagyon? Igen. Mennyit szoktál futni általában? Hát a tesómmal szoktam járni ilyen futó edzésre, és akkor ott 10 kört szoktunk futni. Hány gyerekkel érkeztetek? Hát igazából egy picit későn kaptuk meg ezt a felhívást, tehát most kedden tudtuk meg. 15 gyerekkel érkeztünk, ezt próbáltuk az alsóból és a felső tagozatból is összegyűjteni a gyerekeket. Hát azokat a gyerekeket, akik azért ügyesebbek, jól futnak, tesi órákon látjuk őket, hogy hogyan mozognak. Most már egyre inkább elmentünk, próbálunk a sport felé mi is tendálni. Ugye labdarúgásba, kézlabdába voltunk eddig, inkább abba jeleskedtünk, és most próbáltunk itt a futóversenyen is részt venni. Bábolnán mennyire népszerű az atlétika? A gyerekek körében azt mondom, hogy próbálkozunk, illetve próbálunk igazából olyanokat belecsempészni a tesi órákba, amelyek atletikus mozgások. Főleg ugye itt gondolok a rövidtávú futásokra, sprintekre, ingafutásokra, dobógyakorlatokra, kislabdahitásra, ami a gyerekek körében népszerűbb. Próbáljuk népszerűsíteni egyre inkább a sportot. Inkább nálunk a labdával való mozgások és a labdás sportágak a népszerűbbek. Hogyan szerepelnek itt most a gyerekek? Ugye első ilyen versenyük a gyerekeknek, akiket tudunk, és akiken viszont meglepődtünk, van már egy második helyezésünk, ami azt gondolom, hogy így első versenyként kiemelkedő. Itt látjuk azért olyan iskolák vannak, akik főleg a futóiskolák felé mentek el. Nagyon-nagyon picivel, szinte célfotóval lett második a Panák Máténk, akinek ezúton is gratulálunk, és azt gondolom azért most már mi is elértünk valamit így Bábolnáról. 1982-ben indult hódító útjára a Gerecse 50 teljesítménytúra. A túra minden év április 3. szombatján esedékes, ha esik, ha fúj. Mindenki figyelmét felhívják a szervezők, hogy csak alapos felkészülés után érdemes nekivágni a távoknak. A rendezők az eddigi 10-20-50 kilométeres távok mellett az idei évtől 30 kilométeres távot is beiktattak a programra, ami Bajd és Tatát is érinti. Április 3. szombatja, Gerecse 50 teljesítménytúra. 100 önkéntes, és mondhatom, hogy 12 helyettesem dolgozik, illetve állt össze önkéntesi munkában, hogy szervezzék ezt a rendezvényt, és amikor először 415-en indultunk, akkor még csak nem is álmodtunk arról, hogy 1000, 2000, 3000, 4000, folytathatnám tovább, de tavaly megtörtént a csoda, 6733-an túráztak a 10, a 20 és az 50 kilométeren. Mi lehet a titka ennek a rettenetesen hosszú távnak?
Ezt évtizedek óta kérdezik. Megmondom őszintén, elsősorban azt mondom, hogy a Gerecse természeti szépsége egyszer, másodszor pedig Tatabányáról a Jubileum Parkból indul, fantasztikus kultúrált körülmények között, és Tatabánya vasútállomás, illetve autóbusz végállomástól 600 méterre van a rajtszél, vagyis könnyen megközelíthető. A következő ilyen vonzerő lehet az, hogy minden évben más színű jelvényt adunk, ilyen nincs Magyarországon teljesítménytúra, és hát az emberek nagyon szeretik, ha teljesítményükért kapnak elismerést, és az pedig egy színes jelvény. És ezután mondanám azt, hogy az előbb említett önkéntesek kiszolgálása, illetve szervezettsége és kedvessége az országos hírű. Elhatároztuk, hogy rendszeressé tesszük a természetjárást, és ha az egészséget szolgálni kell a természetjárásnak, nem elég egyszer kampányszerűen, na megcsinálok 10, 20 vagy 30 kilométert, hanem nevelni kell az embereket. És úgy lett ez hagyomány, hogy 20 év után bevezettük a 10 és a 20 kilométert, vagyis ne ugorjanak neki a fiatalok azonnal 50 kilométernek, mert hát ha elmegy a kedvük, természetesen ők könnyebben teljesítik, mint az idősebbek vagy nyugdíjasok, de hogy megjöjjön a kedvük, ezért kezdjék el a 10 kilométerrel, aztán a 20-szal. És ennek lett az eredménye, hogy idővel, 3 évtized után fölmerült a kérdés, hogy 30 kilométert nem lehetne csinálni. Dehogy nem. Erre jött a nagyszerű apropó, hogy Tata rendezte a 20. gyalogos országos találkozót, és akkor ki kellett találni egy 10-20, meg egy 30 kilométert. Hát ebből csináltunk végül is Gerecse 30-at. Az egyedi erőléthöz, a várható terephez, az időjáráshoz igazodó távválasztás a teljesítménytúra egyik legfontosabb része. Minden sportolónak eredményes túrát, sok élményt és jó egészséget kívánnak a szervezők, és már most előkészítik a jövő évi Gerecse 50-et. A Megye 2-ben játszott az labdarúgó csapata, a Szomód Gyermely Sportegyesület labdarúgó csapatát látta vendégül, a mieinket láthatják fehérben, a vendégeket pedig világoskék felsőben és sötét felső, sötét nadrágban. Nálunk öreg védett, Ferkó, Bognár, Kiség, Csizmadi, a Benke, Tóth László, Bújdosó, Kún, Purgel és Minácsik voltak a kezdők. Mindjárt támadólag lépett fel a csapatunk, igyekezett minél előbb gólt szerezni, hogy megnyugtassa az egyre szaporodó nézőszámot. Hát Bújdosó beadását még a kapus föl tudta szedni a 16-oson belül, utána aztán nem sokáig kellett várni az első gólra, de itt még Tóth László kihagyta a helyzetet. Csizmadia indítja el a jobb oldalra a labdát, rúgja el a jobb oldalra a labdát, és ezt a beadás elszáll a kapu mögé. Helyzetek adódtak, egymás után jöttek, gólt azért nem sikerült elérni, csak az első félidő 6.-7. percében egy baloldali beadás után. Kuni vezette középre a labdát, de a kapus simán föl tudta szedni. Purgel vezeti a labdát középen, mennek keresztben Minácsik, a jobb oldalon pedig Tóth László középre beadja, gyenge volt a beadás. 4-5 helyzetet is kihagytak a mieink, a vendégeknek nagyon-nagyon gyatra próbálkozásaik voltak. Kund végzi el a pardobást a bal oldalon, Ferkóz került a labda, beéveli középre, Purger ott van, de nem az ő fejéről esett a labda a kapuba, hanem öngóllal vezettek a tataiak. Mindegy, ez is gól. Purgel egy szép csel után megforgatta a védőt, de a kapus lábbal tudott hárítani. Folyamatosan mit támadtunk, odaszorítottuk a vendégeket a kapujukhoz. Purger fordul le, ellökték. Kipattan a játékos, beesik a labdával együtt a hálóba, így szerencsés góllal, de megvan a második. A vendégeknek igen-igen kevés próbálkozása volt, ezeket teljesen könnyen hárítottuk, tehát nem is lehetett semmilyen veszélyhelyzetet fölírni a mi kapunk előtt. Öreg Tamás szinte unatkozott az egész mérkőzés folyamán, már ameddig ő védett. Megint mi támadunk, Purgel próbál cselezgetni, Kiséknél van a labda, Purgel egy rövid csellel Bognárhoz passzol, remek kiugratás kap Linárcsik, de a játékvezető lesnek ítélte meg a helyzetet. Egy újabb hosszú átadás a jobb oldalra, Tóth László adja be, egyik védőről Purgel elé pattant, nagyszerű megoldás volt, magasabb osztályba is megállna a helyét, ez a harmadik gólunk. Megint a vendégek próbálkoznak,
hatan védekezünk, hát ez könnyű zsákmány, Öreg Tamásnak meg sem kottyant neki. Baloldali támadás szalad a miénk részéről, ott pattog a labda belül, Ferkó lövi el, hát volt jobb Ferkó Attilától. A félidő közepénél járhatunk, egy baloldali támadás után Tóth László érkezik középen, 4-0 a javunkra. Egy újabb középkezdés, hozzászokhattak már a gyermeiek ehhez az első félidő felénél. Ott egy lehetőség, ez az első, ami kapura ment, az első lövés. Minárcsik passzol Bognárhoz és indul a jobb oldalon. Nagyon gyors Minárcsik, de rosszul találja el, lötyögött a lábfeje, tehát nem tudta előni rendesen a labdát. Most az első védése volt Öreg Tamásnak, ami kicsit számít. Ügyetlenkedik a gyermei játékos, Minárcsik rohan el a megszerzett labdával a jobb oldalon. Próbálnak felszabadítani a védők. Hát sikerül is. Nagyon kevés támadás volt, amit vezettek a vendégek. Egyszer nem tudták kihozni a saját térfelükre a labdát. Ha ki is hozták, mi csírájába elfojtottuk a mi középpályásaink révén. És éppen Csizmadi a szerel jó ütemben. Megint a vendégek próbálkoznak. Öreg Tamás könnyedén szedi fel a labdát. Csizmadi a rengeteget dolgozott a mezőnybe. Egy nagyszerű labdát tálal a bal oldalon Linárcsik elé, aki keresztbe vezeti a labdát, de a védő beért. Hát kicsit erősen berúgja, vagy bepasszolja a Tótnak, gól van belőle. De gól is lett, mert Purger okosan a sarokba helyezi a labdát. Nem erővel rúgja. Ferkó Attila ívelve egy szabad rúgást a másik oldal, a jobb oldalról. Benke érkezik, aki a csapat középhátvédje. Félidőben 6-0-ra vezettünk, hát folytatni kellett a gólgyártást a másodikban is. Ez volt a terve a csapatnak, Melovics Attilának. Mi kezdtünk, és hát rögtön támadóra léptünk is föl, hát elveszítettük ezt a labdát, és egy lehetőség a vendégek előtt, amit kihagytak. Gyatrán mellé lőtte, Boldizsár állt a kapuba, Öreg Tamás ért, kunfejelt a rövidre, kirúgták a védők. Tehát Boldizsár állt a kapuba, 45 percet kapott Melovics Attilától. Purger fejelt visszafele, lepattant a kapufára, és felszedte a kapus. Egy picikét többet kerültek a vendégek a kapunk elé, de tulajdonképpen csak helyzeteik adottak, mindent elügyetlenkedték. Tehát nem voltak képzettek a játékosok, néha-néha nem tudtak mit kezdeni a odaérkező labdával, nagyon körülményesen játszották meg őket. Most egy jobb oldali támadás, ez is kimaradt. Egyébként a félidőben Melovics Attila cserélt, ugyanis Minárcsikot Gyöngyösi váltotta föl, és ő játszott a csatárposzton. Gyöngyösi Mocsáról került ide Tatára, és csatárposzton számítanak rá a szakosztályban. Elég gólerősen játszott a mocsai csapatban, és hát itt is szerette volna bebizonyítani, hogy nem véletlenül hozták ide. Baloldali támadás, Ferkó Attila. Megszerezték a vendégek a labdát, középen hozzák föl, egy jó kiugratás a bal oldalon, ott a lehetőség, gyönyörűen hárított Boldizsár, kinyúlt és kitolta a kapu sarkával. Szabadrúgás, Bognára múltkor fantasztikus gólt ragasztott 40 méterről a kapuba, kiváló rúgó technikája van Bognár Imrének, ritkán nem sikerülnek a szabadrúgásai, most ott állnak Kunnal a labda mögött, kíváncsi várjuk, hogy mi lesz. Ugye mondtam, hogy kiváló rúgó technikája van Bognárnak, ez a 7. gól, 7-0-ra vezettünk már ekkor. Ismét a vendégek próbálkoznak. Nem elérte még a fiatalember a labdát, de mégsem, kint volt, nem nagyon lehetett látni innen, hogy elhagyta-e a vonalat, vagy sem a labda. Mindenesetre óriási fölényben játszottak a miénk, nem erőltették a második félidőben már a támadásokat. Egy-egy kisebb fajta könnyelműség is belejátszott már ilyenkor a támadásvezetésekbe, akár a védőmunkába, de gyakorlatilag nem tudtak vele élni a vendégek. Nagyon nagy baj a magyar labdarúgásban, hogy mindig van mire fogni, ha nem megy a játék. Itt az akarati tényezőkön múlott, hogy nem rúgtunk még többet. Ha van 15, akkor legyen 15
a lehetőség adja, vendégeknek egy baloldali beadása után sikerült gólt szerezni. Hát ez az ára annak, ha kicsit könnyelműen veszik a mérkőzést a játékosok. De természetesen 7-0-ás vezetésnél ez nem azt mondom, hogy megbocsátható, de nem lehet mit tenni ellene. Egy jobboldali támadás középre évelnek, Gyöngyösi próbál zavarni, de a kapus megszerezte a labdát. Vendég szögletrugás, nagyszerűen fejel a fölugró 4-es számú játékos, de a fejese elkerülte a kaput. Körülbelül a 4.-5. támadás vezetik a vendégek, de mindig sikerül valakinek közbelépni. És itt egy jobboldali támadás, Csizmadé adja be a labdát, átszáll a védő fölött, Purger gyatrán gyengén lövi el a labdát, de ott valaki beleér, azt hiszem, hogy Gyöngyösi volt az, aki megszerezte a 8. gólunkat. Ismét Csizmadiánál van a labda, cselezget, ellövi, gyenge lövés volt. Megint nálunk van a labda, jobb oldalon fut föl Bújdosó, Gyöngyösi, középreadás, elhagyja a labda a játékteret elsően a kapu előtt. Bújdosó ível középre, Csizmadi a lábáról került a labda a vendégekhez. Mindenki a játékvezető sípjára várt, hát lefújja. Itt viszont egy vendégpróbálkozás, ajtó, ablak nyitva van. Hát ezt mondtam a képzetlenségre, ezt be kell gurítani, szerencsénk volt. Megint ott vannak a vendégek a 16-osunkon belül, Boldizsárnak könnyű zsákmány. Kunhoz gurítja a labdát. Középre passzol Benkő, vezetgeti, Purger nyújtja meg a bal oldal felé, megint Gyöngyösinél van a labda, elkerül ez is a kaput. Gyöngyösi második lehetősége. Vendégek hosszan rúgják ki a labdát. Ügyetlenkednek a mi védőink, és egy bal oldali támadás után nagyszerű gólt rúg a fiatalember a hosszú sarokba Boldizsár feje fölött. Purger ugrik ki, totyorog, cselezget, kipasszolja jobbra, középre passzolják, Bognár adta be, de ez is elhagyta a kaput, Purger későn csúszott oda. A mérkőzést 8-2 arányban megnyertük, továbbra is nagyszerűen játszik a csapat és vezeti a bajnoki tabellát. Szeretnénk minél több gólt rúgni, kiszolgálni a közönséget. Hát most Sásnak sikerült az első félidőben jól játszani, köztük nekem is gólokat rúgni, de hát vannak itt, van az Ádám, a Tóth Laci, aki még egy örömeg előz. Volt még legalább vagy 6 helyzeted? Hát igen, volt. Hásnak az elsők bementek, aztán utána már annak is arra számára is mutató, hogy gyakorlatilag megengedhettük, vezettünk Hásnak sok góllal. Kombináltátok a helyzeteket szerintem, legalábbis úgy látszott kintről. Igen, ez annak összehető, hogy sok góllal vezettünk, és hát könnyelműek voltunk. Sajnos ez a magyar focista fejében ez benne van. Ezen nem lehet javítani ilyenkor? Hát nehéz ilyenkor már koncentrálni, főleg így a motor szinten. Hát komolyabb szinten büntetéssel kellene fenyegetni, és akkor valószínűleg sikerülne. Most, ahogy Tata újra alakult, ezért ugye eljöttem Mocsáról, mert jobbnak láttam a körülményeket, meg az ottani helyzet nem volt túl fényes mostanában, azt inkább jobbnak láttam, hogy eljövök. Hogy érzed itt magad? Hogy tudtál beilleszkedni eddig? Mit mutatnak itt a meccsek, edzések? Hát először úgy mondjam, hogy hát végül is voltak ismerősök, barátok régebbről. Nehezen igazából, mert nem vagyok én ehhez hozzászokva, ez a tilitoli játékhoz. Nálunk ez inkább ez ilyen ívegetős volt, inkább ívegetős játékok voltak. Nagyon sokszor egyénileg kellett megoldanom, ezért is látszódik az, hogy góllövő voltam, vagy góllövő listán elején tartózkodok most. Jelenleg is majdnem. Hát az a helyzet, hogy most javíthattál volna a gól jaidon, mert volt legalább 3-4 helyzeted is. Hát igen, igazából így kapussal szemben mindig így fejbe kell eldönteni szerintem azt, hogy most sikerül vagy nem sikerül. Hát kell hozzá szerencse is, most sajnos így kimaradt a helyzet. Lehetőséget szerettem volna adni az embereknek, 18-20-an járunk edzésre, hál' Istennek, kedden meg pénteken is, úgyhogy megérdemlik a lehetőséget. Teljesen kialakult a mag, akire esetleg majd kicsit följebb is számíthatsz, vagy még vannak kérdések a csapat összeállítását illetően? Szerintem kialakult, nyilván lehet, mindig is próbálunk erősíteni, mert kell is, hogyha feljebb akarsz lépni, ugye, de úgy érzem, hogy a mag az kialakult mindenképpen. Nagy golarányú vezetés volt, mert miért kaptad fel a vizet kétszer-háromszor, azt figyeltem?
Megmondom őszintén, azért, pont ezért, hogy miért nem koncentrálunk oda jobban. Tehát ez megmondom őszintén, hogy ez fontos. Másrészt meg ez egy lehetőség is. Én azt mondom, 6-0-nál beszállok, és csere vagyok, és be akarok kerülni, akkor itt a lehetőség, hogy bizonyítsak, és könnyebb, mint mondjuk egy szoros állásnál. Az utánpótlás torna jelentőségéről a sajtótájékoztató résztvevői a következő véleményeket mondták el. Tóni egy ragyogó ember volt, egy nagyon jó barát volt, és egy kiváló szakember. A Tóninak a neve összefügg a Tatabányi kézlabdával, hiszen ebben élt, ebben dolgozott, edzősködött, nevelt a gyerekeket, sőt az ő gyerekei is szintén kézlabdázók lettek, és büszke is lett rá Tóni. Nagyon fontos ez mindenki számára, tehát a Tóninak egy olyan emléket próbálunk állítani, ami méltó hozzá, és ezt boldogok vagyunk és örömmel tesszük. A Tónit nagyon-nagyon régóta ismertük. Jó magam az általános iskolában együtt kezdtük el. Nekünk együtt mutatták meg, hogy a kézlabdát így kell dobni, vagy így kell dobni. Nagyon sok-sok élményünk és sok-sok olyan programok voltak, ami nekünk örömteljes volt, és boldogan dolgoztunk a Tatabányai kézlabdáért. Sajnos ő már föntről figyel minket, és föntről vigyáz ránk. Ez pont beleillik a kupa rendszerünkbe, illetve a bajnoki rendszerbe, úgyhogy nagyon jó időben is van, úgy gondolom, és hát nagyon jó résztvevőkkel, úgy gondolom, nagyon jó mérkőzések lesznek, mert a meghívott csapatok mindegyike egy nagyon jó játékerőt képvisel, úgyhogy egy nagyon színvonalas torna, remélem, hogy egy nagyon színvonalas torna elé nézünk. Ez a korosztály keveset játszik, és direkt ezért céloztuk meg ezt a korosztályt, hogy játék lehetőséget biztosítsunk nekik. A tavalyi eredmények során hát elég jó szerepeltünk az országos viszonylatban. Én most ezt várom vissza, az igazság. Én úgy érzem, hogy nagyon sokat fejlődtek, hát majd meglátjuk, hogy mi lesz az eredménye. A legfontosabb a dolog az, hogy ha ide hozzánk 200 sportolót két nap alatt le tudunk versenyeztetni, olyan tapasztalatokat szereznek versenyzésből is ezek a gyerekek, amelyeket kamataszinten tudnak magába a magyar bajnokságba, a különböző csoportokban való részvételükkel, és a legnagyobb dolog, hogy tavasszal induló olimpián, pedig a kézilabda diák olimpián pedig sikeresebben tudnak majd szerepelni. Ez egy felkészülési torna számukra, ez egy megméretés, nekünk szándékunk az, hogy ezek a megméretések, amikor több országnak a fiataljával találkoznak, tapasztalhatják azokat a stílusokat, játékformákat, amelyeket talán itt a hazai környezetben nem tudjuk nekik biztosítani folyamatosan. A mérkőzésekre április 18-án és 19-én Tarjánban, illetve Tatán kerül sor. Jövő heti adásunkból egy kis előzetes amerikai foci röplabdatorna a Kőkutiban, Kanyó Antal emléktorna április 18 és 19 Tarjánban és Tatán, és szivacs kézilabda a Vaszariban.